Döbbenetes felvételeket tett közzé a Fejérvár megyei rendőrfőkapitányság. Az eseteken jól látszik, nem körültekintően közelítik meg a gyalogátkelő helyet vagy az autósok, vagy a gyalogosok, esetleg egyik fél sem. A fehérvári rendőrség közlekedésrendészeti osztályának fő előadója a járókelők figyelmét arra a 2 másodperces szabályra hívja fel, melynek betartása életet is menthet. A kijelölt gyalogos átkelő hely az nem betonfal. Az csak egy lehetőség arra, hogy a gyalogosnak ott elsőbsége van. Én mindig azt mondom a gyalogosok számára, hogy 2 másodperc az életér. Ez a 2 másodperc, amit eltöltünk még a járdán biztonságba körülnézéssel, néha valóban életeket ment. Mayer László hozzátette, a téli időszakban a gyalogosok láthatósága is nagyon fontos a biztonság szempontjából. Ugyanúgy, mint az, hogy a járókelők ne csak a szemükkel, hanem a fülükkel is észleljék a forgalmat. Ezért útközben a hangos zenehallgatás elkerülését javasolja a szakember. Az őrnagy a gyalogosok felelőssége mellett az autósokra is kitért. Minden egyes gyalogos elütés az rossz. Minden egyes gyalogos elütés az teljesen mindegy, hogy ki a felelős, mindenki számára rossz. Ezek az ellenőrzéseknek elsődlegesen az a céljuk, hogy felhívjuk a figyelmet a kijelölt gyalogos átkelőhelyekre, a járművezetőket a jelenlétünkkel arra ösztökéljük, hogy igenis fokozott figyelemmel kell megközelíteni a kijelölt gyalogos átkelőhelyet. A márciusig tartó közlekedésbiztonsági akció elsődleges célja a figyelemfelhívás. Éppen erről beszélt az őrnagy az interjúban, amikor a háttérben jól látszik, a kanyarodó autós nem adja meg az elsőbséget a gyalogosoknak a zebrán. A sofőr végül helyszíni bírságot kapott. Itt nem okvetlen arról van szó, hogy itt most minden állon bírságolni szeretnénk. Bírságolás az 5-től 50 000 forintig terjedhet. Azoknak a sofőröknek, akik az elsőbségi szabályokat nem tartják be, helyszíni bírság esetén 15 000 forint összegű pénzbírság és 6 büntetőpont járhat. A szabályszegő gyalogos szintén számíthat bírságra 5-től 50 000 forint értékben.